Köszöntöm nagy szeretettel Döbröntei Illikót és Levente Pétert, akik elfogadták meghívásunkat, akik most rejtekben vannak, majd utána jönnek ők, és kacagó koncertükkel megajándékoznak minket. Tágas égen andalok, félig, mint a csillagok. Drága! Hát hogy bocsánat, látom, pedig a tágas égen andalok, bámulják az angyalok. Drága UFO! Hát bocsánat, tágas égen andalok, százmesét hallgatom. Drága Gédi baba! Azt hittem, hogy a Déti mama, pedig felhő volt. Mióta nem jártam Kaposváron, új kilincsük is van. Máshol már kilincs sincs. De ügyesen citálják itt a programokat. Nagyon ügyesen. A problémákat meg kiszűrjük. És milyen szép az ajtajuk. Nem új, Szent Imrések, de ápolt, gyönyörű, ez igen, gazda van, úgy látom, nem csak a mennyekben, hanem a földön is. Bemegyek hozzátok. Hűha, mekkora család? Egy anyától, egy apától? Hát a mennyei atyától lehet édesebb. Saját anyja, saját apja van mindenkinek? Hála Istennek, örömömben majdnem elfelejtettem köszönni. Hol a feje? Hol a feje a majomnak? Az előbb még megvolt. Alul van te! Gyuri, nem ott alul, itt hátul. Hátul. Ja. Majomka. Produkció. Nem produkció. Állj meg. Nézd a nézőtérre. Igen. Megengedték a gyerekek, hogy felgyere a színpadra. Igen. Hívunk és várunk benneteket folyamatosan a nap folyamán, a kacagó koncert után is, délután 12:30-tól a Szivárvány Kultúrpalotába és környékére, a mesesátorban, a művészeti színpadunkról ismerkedni, beszélgetni. Halló szívet adj nekem, add szavadat értenem, Istenem, Istenem. Halló szívet adj nekem, csendességben, harsogásban, hétköznapi tompaságban, Istenem, Istenem. Halló szívet adj nekem. Jöjjetek, így várjuk az embereket a városból. Nagyon szép lett, amiket a munkatársaink készítettek, gyönyörűek a sátrak, a művészeti sátor itt az előtér, aztán a Szent Imre sátor, a Meghallgatlak. Meghallgatlak sátor, ez azt szeretnék kifejezni, hogy nem csak a mi plébániánkon, hanem mindenütt a keresztényeknek az irgalmasság lelki cselekedeteit a hétköznapi életben meg kell valósítaniuk. A lelki irgalmasság, egymásra figyelés, a tanácsadás, a szomorúak vigasztalója, a bűnösök megintése és a magányosok meglátogatása, egymásért való imádkozás, ez mindenütt az egész világon minden kereszténynek kötelessége, és erre szeretnénk felhívni a figyelmet. Az emberekben sokkal több emberi képesség van, és sokkal többször feleslegesen fordulnak orvoshoz, ahelyett, hogy elgondolkoznának, mi a problémájuk, hogyan oldják meg. Szeretném, hogyha az emberekben ez az önbizalom visszaállna, hogy ők képesek a lelki dolgaikat is megoldani, és nem tablettákat kapkodnának, és nem másoktól várnák a nagy észt, hogy a saját gondjaikkal maguk foglalkoznának az emberek, mert sokkal több mindenre képesek, sokkal ügyesebbek, okosabbak, leleményesebbek, mint amit sokszor hisznek magukról. Szeretni szüntelenül,
statisztika számít, sokkal inkább a nyitottság. Ez indirekt evangelizáció. Nem direkt evangelizáció, hanem indirekt. Meg lehet szólítani bennünket, illetve mi is meg tudunk szólítani másokat azzal, hogy itt vagyunk, és találkozunk, beszélgetünk, szóbálunk velük, és mindazt, ami kincsnek tartunk, amit a közösségben megélünk ajándékként, azt megosztjuk velük. Nagyon sokféle szolgáltatást nyújtunk a híveknek. Minden korosztály megtalálja nálunk, amit keres. A szeretett szolgálatunk is sokféle segítséget nyújt időseknek, magányosaknak. Ezen kívül a fiatalok is társakra találnak, közösségre találnak. Kíváncsiak az emberek arra, hogy miért kapcsolódtunk be a Festők Városa rendezvénybe, és egy üdes színfoltnak találják. Néhányan csodálkoznak, hogy kijöttünk a templomkapunk kívülre, és örülnek annak, hogy kedvesen fogadjuk őket, hogy ajándékokat kaphatnak. Pár gondolatot arról kellene megfogalmaznom, hogy miért fontos megnézni az Osztályellenség című előadást, amelyet a Kaposvári Csiky Gergely Színház színészei játszanak, akkor azt mondanám, hogy azért, mert olyan élő problémát dolgoz fel, amely itt van körülöttünk a világban, és fontosnak tartom, hogy szembesüljünk vele, és fontosnak tartom, hogy valamilyen beállítódást, illetve valamilyen válasz megszülessen bennünk ezekre a kérdésekre. Például arra, lehet-e a töményerőszak ellen tenni valamit, például arra, mi felnőttek eléggé figyelünk-e a gyerekeinkre és a fiatalokra, például arra, hogy mi az, ami irritálja a fiatalokat, mi az, ami miatt provokálnak bennünket, felnőtteket, és mi felnőttek, mivel provokáljuk a fiatalokat. Egy nagyon dinamikus, interaktív, egy problémaközpontú, problémacentrikus előadás, ami természetesen feldolgozóra követ, majd drámás feldolgozóra. Csináljuk komolyabb, jó? Padozd vissza az ajtó elé. Jó, már csícskáztassál már, pont! Nagyon indulj már! Ne is szívíts! Csináld már! Tudó! Pattanjál! Jövök már! Hé, Pajszer! Szerinted kit küldenek? Tudja a tökön. Miért van valami jobb ötlete? Fújjuk meg a krétát, tesó! A krétát? Ne sír! Nincs már egy darab kréta sem, mert mindent megzabáltad. Ó, ilyes voltam. Hozzá